Na ez a felirat, ez nem vicc. Tényleg. Na most mi? Hát ebből megtaláltuk. Na basszus, fogd már meg ezt, létszik. Szóval ebből megtaláltuk ezt, ez itt van mögöttem, majd mindjárt rámegyek. Ez esett a más fehérre. És ezt a hasizomrönköt, és ezt a gátfutást. Ez mi? Kötélmászás. Kötélmászás, ilyen nem volt. Lajhármászást, ez se. Távolugrás, ezt talán láttuk. Egyensúlyozó örönk. Azt is láttuk, az volt a folyó közepébe. Ezt megtaláltuk, ezt is megtaláltuk. Ez meg ott van. Ez itt van. Nagyon jó. Na, köszönjük szépen a segítséget.